Sziasztok srácok, most ebben a mai videóban ismét Brawl Stars-ozni fogunk. Hát most kivittem a Brawl Pass-t, megvettem a Brawl Pass Plus-t, és amúgy ezek a skinek, ezek nagyon jók. Most ugye meglett arra, amúgy így állok, nem túl jól, de nem baj. Edgar, ez a skin, ez nagyon menő. Ja, még meg lett Barry, hát jó sok cuccot. Úgyhogy szerintem nyomjunk egyet, ember. Kipróbálom ezt az új Hypercharge-os gyót, mert nem úgy ennek még nem is tudom, hogy ez mi. Mi ez? Genjivel kell mennem. Úristen! De nem is tudok játszani. Nem mindegy. Hát nyilván, mert nem tudtam. Na, ez nem jó. Dolgban. Közben Huntert hallgatok. Itt van cicám is. Szurkol nekem. Mondjuk, van esélyünk. Nagyon jó vagyok mindjárt. Úristen, ez a Piper. I'm only here for the trophies. I'm only here for the trophies. Lejögéljünk. Első gól meg is nyertük. Azt mondom, hogy felpuszom magam 180-ra. Akkor, hogyha még ez a victory meg lesz, akkor kapok 200 XP pontot. Első gól meg is van újra. Ott is van. Meg is van. Na nézzük. Epic. Legendary. Nézzük indítok. Nem. Mi a Úristen? Nem mondod. Elprimuszki. Egy 29 gemes, úgyhogy Legastar droppot nyitottam. Kipróbáljunk ki. Gyerünk Frankel. Én is vettem a PES-ből, kaptam 5000 blinget, és abból meg megvettem erre a jó kis fanskint. Jó? Elsőről meg is. Na nézzük.
háromszögon meg. Újabb strárokkok. Most is fogadni. Az is csak egy fokkal jobb. 7-5 minden. Itt nakkoim. Hát most ilyen a csapata az ellenfélnek. Csak én vagyok oldas. Volt most. It's Edgar. Messi. Igaz, én nem szeretem Messi, de Messi... Oh. Szép. L-Q-N-Q-K. Q. Hát ez a videó ennyi lett volna, én Zuzó voltam, sziasztok!